Nagy szeretettel és tisztelettel köszöntök mindenkit. A heartfelt welcome to everyone. Egy új videósorozatot indítunk azzal a céllal, hogy segítsük az új DXM munkatársaknak az elindulását az üzletben. So we are starting a new video series to help the start of the new business builders in the DXM business. Az első résznek azt a címet adtam, hogy add el magadnak az üzletet. This first part is called Sell Yourself the Business. Ugye, amikor valaki beregisztrál és el akar indulni az üzletben, akkor ugye mindig az a kérdés, hogy oké, akkor mi legyen az első lépés, mit kell tennem a siker érdekében. When someone is starting the business, usually the first question is, okay, so what is my first step now? What do I have to do in order to reach success? És ugye az én válaszom pedig erre az, hogy hát először is add el magadnak az üzletet. My answer is, first of all, sell yourself the business. Ugye ezzel meg szoktak lepődni, de hát ugye most regisztráltam be, hát én eldöntöttem, én akarom csinálni ezt az üzletet, de a válaszom az, hogy ez nem elég. Usually they are surprised. Okay, I registered, I want to start, I'm decided, I want to do this business opportunity, but my answer is, this is not enough. Az, hogy miért nem elég, miért kell valóban eladnom magadnak az üzletet, arról fog most szólni ez az első videó. So this first video is going to be about why it is not enough. Why, first of all, you have to sell the business to yourself. Rögtön egy idézettel kezdenék. Nem nagyon szoktam használni idézeteket, de számomra ez az idézet nagyon fontos. I would like to start with a quote. I'm usually not that quoting person, but this quote is particularly important for me. Ugye, senki nem tud visszamenni az élete elejére, hogy másképp kezdje, azonban mindenki indíthat új életet a mai nappal, hogy másképp fejezze be. No one can go back to the beginning of life to start it differently, but everyone can start a new life starting from today in order to finish it differently. Hadd meséljek el egy történetet, ami nagyon nagy hatással volt rám. Let me tell you a story which had a huge impact on me. Tavaly novemberben megtiszteltetés volt számomra, hogy meghívtak a DXM Fülöp-szigetek 20. szülinap ünnepségére. Last November, I was honored because I was invited to celebrate the 20 years of DXM Philippines. És mellettem ült az a személy, aki annak idején 20 évvel ezelőtt a DXM üzletet elindította a Fülöp-szigeteken. And sitting by my side was the person who launched the business in the Philippines 20 years before. Ő most 80 éves, krónambaszador, és elmúlt 60 éves, amikor elkezdte az üzletet építeni. He is now 80 years old, so he was over 60 when he started the DXM business. Tehát ne gondold azt, hogy bármikor is túl késő elkezdened, bármikor is túl késő megváltoztatni az életedet. So never ever think that it is too late to start something new, that it is too late to change your life. Ugye ennek a videónak az a címe, hogy add el magadnak az üzletet, tehát nem én szeretném neked eladni ezáltal a videó által ezt az üzleti lehetőséget, hanem rávezetni arra, hogy hogyan tudod magadnak eladni az üzletet. The title of this video is Sell Yourself the Business. So with this video, it is not me who is trying to sell you something. I would like to make you see how you can sell yourself the business. Tehát azokra a kérdésekre próbálok rávilágítani, amik az én 12 éves tapasztalatom alapján általában az emberek fejében megfordulnak ilyenkor, és megfordultak az én fejemben is. I would like to highlight the questions that appear in people's mind, and it is based on my 12 years experience in the business, and I also had these questions in my mind. Az elmúlt 12 évben több mint 50 országban jártam a DXM üzlettel kapcsolatban, és elmondhatom azt, hogy a világon majdnem mindenütt az MLM üzletnek a megítélése nem éppen pozitív. So in the past 12 years, I traveled to more than 50 countries with the DXM business, and I can say that the judgment of MLM is not the best in all of these countries. Tehát ez nem egy érzés, ez egy tény. Ezt el kell fogadnunk, ez így van. Nagyon kicsit tudunk változtatni ezen, viszont fontos, hogy megértsük, hogy miért
This is not a feeling, this is a fact. And we cannot do much to change it. We can do very little things to change it, but we have to understand why it is like that. Ugye ennek az elsődleges oka az, hogy az MLM mögé nagyon sok csaló cég bújik a mai napig, és próbál üzleti profitot elérni. The number one reason for this bad judgment is that there are many scam companies hiding behind MLM, and they have fooled many people, and this is why judgment is bad. De nem minden cég ilyen, sőt a többség, büszkén mondhatjuk azt, hogy nem ilyen, tehát ettől még ez az iparág nagyon sikeresen működik, és évről évre növekszik. But not all of the companies are like that, and fortunately we can say that most MLM companies are not like that. And this industry is growing and making huge profit year by year. Ami az igazi indok, hogy miért rossz a network marketing üzletnek a megítélése, az elsősorban az, hogy ugye itt nincs felvételi. Bárki csinálhatja, és nagyon sokan rosszul csinálják ezt az üzletet. The main reason for this bad judgment is that there are no interviews to access it, to start this business, and anyone can have access to register and do this business, and many of them are doing it wrong. Ezért nagyon sokakban egy olyan kép él az MLM-ről, hogy hát ez egy ilyen nagyon amatőr dolog, és hát bárki csinálhatja bármilyen rossz módon, úgymond. So this is why many people have this picture in their mind about MLM, that this is an amateurial stuff and something that anyone can do in a very amateurial way. Mit tudsz tenni ezzel? Tudnod kell róla, el kell fogadnod, ez így van, és neked másképp kell csinálnod. Ilyen egyszerű. What can you do about this? You have to know that it is like this, you have to accept it and do something different. Ugye? Mi az, ami általában nem tetszik az embereknek a network marketing üzletben? What people usually dislike about MLM? Ugye ez rögtön az előző kérdésből adódik, hogy az embereknek a legnagyobb problémája nem magával az MLM-nek a felépítésével, módszerével van, hanem azzal, amivel mögötte találkoztak. This goes back to the first question. The problem is usually not about MLM or the system of MLM, but what people had met before about MLM. Ha félretesszük az érzelmeket, akkor igazából a negatív érzés mögött egyetlen egy tény áll. Putting feelings aside, what is behind this negative feeling? Usually it is one fact. És ez a tény pedig az, hogy vannak olyan emberek, nem is kevesen, akik pénzt veszítettek egy MLM-es üzleti lehetőséggel, vagy egy MLM-nek álcázott üzleti lehetőséggel. So the fact is that many people had lost money with an MLM or with a business that was called MLM. És hogyha nem is ez történt, akkor valószínűleg ismernek olyan embert, aki ismer olyan embert, aki pénzt vesztett a network marketing üzlettel. And if it's not like this for them, then they know someone who had lost money with a multi-level marketing business. Tehát bátran állíthatom, hogy nem a szisztémával van a probléma, hanem azzal, ahogy alkalmazzák bizonyos cégek vagy bizonyos emberek. So I can in fact tell you that the problem is not with MLM business, but with the way certain people or certain companies are using the system. És mi itt a DXN-nél nagyon büszkék lehetünk, és bátran állhatunk ki a DXN MLM mellett, azáltal, hogy nálunk nem lehet pénzt veszíteni. But here in DXN, we are proud. We can undertake this business proudly and tell you that you cannot lose money with the DXN business. Ugyanis nincs szükséged investícióra, kizárólag a munkádra van szükség ahhoz, hogy sikeres legyen ebbe az üzletben. Because you don't have to invest any money, you have to invest your time in order to be successful. Tehát amikor elkezdtem magamnak eladni az MLM üzletet, a DXN MLM üzletet, akkor ugye
az én fejemben is ezek voltak, hogy rossz az MLM megítélése, az emberek többségének nem tetszik az MLM üzlet, akkor hogyan tudok én egy ilyen közegben sikeres lenni? So when I started to sell this business and the MLM, this business to myself, these questions were also in my mind. The judgment of MLM is bad. People dislike many things about the MLM business. So how can I be successful in this environment? És a válaszom önmagamnak nagyon egyszerű és nagyon meggyőző volt. A DXN az nem ilyen. Itt nem találkozhat az ember olyan problémákkal, olyan negatívumokkal, amik az embereknek általában problémát jelentenek a network marketinggel kapcsolatban. The answer I gave to myself was this. DXN is not like that. In the DXN business, you won't meet people who has these kind of problems or lost money or has a bad experience with this business. A következő dolog, amit megfigyeltem, hogy nagyon sokan elkezdik ezt az üzletet, de igazából nem merik felvállalni, hogy ez egy network marketing lehetőség. Another thing I had observed is that many people start the business, but then they are afraid to undertake it, afraid to say that it is a multi-level marketing business, it's a networking opportunity. Tehát ők akarják a nyerességet, amit a network marketing lehetőség tud, de nem akarják ezt felvállalni. They want the profit that the opportunity can give you, but they don't want to undertake that it's an MLM. Mert azt gondolják, hogy ez nem egy olyan divatos dolog, ez nem egy olyan elismert dolog. Because they think it's not something trendy, it's not something that is that gives you pride. Meg kell, hogy mondjam, hogy nekem is ez volt az egyik legnagyobb kihívás, amikor elkezdtem az üzlettel foglalkozni, hogy hogyan adjam el magamnak azt, hogy én most network marketinggel foglalkozok, aminek a megítélése nem egy pozitív. I have to tell you that this was an issue also for me when I started. Like, how am I going to say that now I'm doing an MLM business because the judgment of this industry is not the very best. És néhány év kellett ahhoz, hogy megtaláljam a legfontosabb érvet. Nyilvánvalóan voltak érveim, azért tudtam sikeres lenni a network marketing üzletbe, de a legfontosabb érvet. And it took me a few years to find the main reason. I mean, obviously I had my reasons because this is why I started this business, but then I found the main reason. Ugye, a network marketing az egy legális üzleti vállalkozási forma. Ez nem kérdés. It's not a question that network marketing is a legal way of business. És ugye az, hogy mennyire tudsz büszke lenni a saját network marketing üzletedre, az igazából az eredményeikből vezethető le, és itt nem arra gondolok, hogy milyen kitűződ van, hanem az, hogy mekkora forgalmat bonyolítatsz a hálózatoddal együtt. And how proud you can be of your network marketing business depends only on your results. And I'm not talking about your status, your PIN in the business, your business level. I'm talking about your turnover, the turnover that you are making with your work and the work of your team. Tehát, hogyha megnézed az általad létrehozott hálózat forgalmát, az általad elindított hálózat forgalmát, és azt összehasonlítod egy másik vállalkozás forgalmával, akkor azt tudod mondani, hogy ha sikeres vagy a network marketing üzletben, akkor nagyon büszke lehetsz arra, hogy te network marketing üzlettel foglalkozol. So if you take a look at the turnover of your network, the network that you have built up, and you compare it with the turnover of any other kind of business, and your turnover is big, then you can really be proud of doing a network marketing business. Tehát például, hogyha én megnézem ma a mi hálózatunknak a forgalmát, ami azáltal jött létre, hogy 12 évvel ezelőtt megmutattuk néhány embernek ezt az üzleti lehetőséget, és utána még folyamatosan megmutattuk másoknak, akkor ez egy óriási forgalom, és a körbenézek, alig találok a környezetemben olyan vállalkozást, aki akár ezt megközelíti.
And if I take a look at the turnover that I'm making with my network that I launched 12 years ago, only by showing the business opportunity to few people, and this is what I kept on doing, showing the business opportunity to people. And now, if I take a look at this turnover, it's so big that comparing with the turnover of other enterprises that I know, mine is a lot bigger. Tehát azt kell, hogy mondjam, hogy ne aggódj ez miatt, hogy az MLM fölvállalható-e vagy sem, mert ez egy abszolút legális vállalkozási forma, és ha jól csinálod, akkor büszke lehetsz rá. So I'm telling you that you don't have to be afraid of undertaking MLM because it is a legal way of doing business. And if you are doing it the right way, you can be very, very proud of it. Ugye, mivel nincs felvételi, ezért nyilvánvalóan bárki bárhogy csinálhatja az üzletet, bármelyik network marketing üzletben. Nagyon nehéz kontrollálni azt, hogy az emberek mit mondanak egy megbeszélés során, viszont a döntés a te kezedben van. Lehet professzionálisan és amatőr módon is. Since there's no exam to access an MLM business opportunity, anyone can start this business, but it's your decision how you are going to work in this industry, and it can be done in a professional and in an amateur way. Nyilvánvalóan én a professzionális útról szeretnék beszélni, hiszen csak ezzel a hozzáállással, ezzel a munkamódszerrel lehet professzionális üzleti jövedelmet elérni. Obviously, I'm going to talk about the professional way because this is the only kind of attitude that is going to help you to have a professional business with a professional income. Egy nagyon egyszerű technikát használok, és erről a technikáról szeretnék nektek is beszélni, ezt az úgynevezett fehér lap technika. I'm using a very simple technique and I'm going to tell you about this technique. It's called white sheet technique. Tehát, hogyha el akarod magadnak adni ezt az üzletet valóban, akkor vegyél elő egy fehér lapot, és húzzál rajta függőlegesen egy vonalat. So, if you really want to start this business, then just take a white sheet of paper and draw a vertical line. És ugye a bal oldal, ugye lesz két hasábod, és a bal oldalra írd össze a negatív dolgokat, a jobb oldalra pedig a pozitív dolgokat, amit gondolsz az üzletről. So you have your vertical line, you are basically going to have two columns. On the left, you can start writing the negative things. On the right, the positive things that you are thinking about the business opportunity, the MLM business. Ugye ezt csak magadnak csinálod, és ezért nagyon fontos, hogy teljesen őszinte legyél magaddal szemben. You are doing this only for yourself, so it is very important that you are being sincere with yourself. Ugye beszéljünk először a negatív oszlopról, mert ez a nagyobb kihívás. Let's talk first about the negative things column, because this is the biggest challenge. Ugye írj ide föl minden olyan negatívot, ami benne van a gondolataidban, benne van az agyadban, hogy hátráltatni tud téged ebben az üzletben. Write down everything every negative thing that comes to your mind, everything that is holding you back from doing the business opportunity. Oké. Mondok egy példát, hogy lehet, hogy nem vagy 100%-ig biztos, hogy ez az üzlet, ez tényleg működik-e. Let me give you an example. Maybe you are not 100% sure that this business is going to work. Tehát keresd meg a válaszokat arra, hogy hát, amivel be tudod bizonyítani a negatív részének, az anyag negatív részének, hogy de ez az üzlet működik. So start to look for the answers that is going to prove to the negative part of your mind that this business is going to work. Ugye szerencsére tények állnak rendelkezésedre, amik képesek meggyőzni saját magadat. Fortunately, we have facts that can prove to you that this is going to work. 27 éve működik a DX-en, tehát nem kérdés, hogy működik-e. Több mint 10 millió törzsvásárlója van a világ, nagyon sok országában, tehát nem kérdés, hogyha tényeket nézed, hogy működik-e ez a dolog.
Dixon is working since 27 years. It has more than 10 million members all over the world. So it is not a question that this business opportunity is working. Ugye, tehát minden negatív dolgot, amit leírsz, bátran ír le, és mindegyikre meg kell találnod a választ, az egyértelmű választ. Tehát nem szabad magadat becsapnod, tényekkel meg kell találnod a választ. So write down every negative thing that comes to your mind and go look for the answers, for the facts. You won't be fooling yourself because you will work with facts that can prove you that it's working. Mondok egy sokkal gyakorlatilasabb példát, amivel valószínűleg te is gyakran találkozol. I'm going to give you a more practical example, and maybe it's something that you are facing very often. Lehet, hogy találkoztál már olyan emberrel, aki azt mondta a termékre, hogy drága. Maybe you met someone who said, this product is very expensive. Hogyha túl sokat találkozol ilyen válaszokkal, akkor egy idő után hajlamos vagy ezt elhinni, hogy ez valóban drága. If you receive this answer quite often, after a while you are going to convince yourself that yes, this product is expensive. És hogyha elhiszed, hogy ez a termék drága, akkor félelemmel fogod ezt ajánlani, vagy pedig egyáltalán nem fogod ajánlani, hiszen félsz az elutasítástól. And if you convince yourself that the product is expensive, you will be afraid to suggest the use of the product to other people, and you will be expecting only refusal. Tehát nagyon fontos szintén az agyadnak, a tudatodnak eladni azt, hogy ez a termék nem drága, és ezt nem azáltal, hogy azt mantrázod, hogy ez nem drága, hanem tényekkel. So it is very important to convince your mind that no, the product is not expensive and you won't be afraid of rejection. Oké, nézzük, hogy miért nem drága ez a termék. Let's see why the product is not expensive. Tehát, hogyha például a kávé árát összehasonlítod egy hagyományos, átlagos kávéval, akkor azt látod, hogy igen, ez a kávé többe kerül. If you compare the price of our coffee with the price of a traditional coffee, you will see that yes, our coffee is more expensive than the other. Igen. Tehát nem mondhatjuk azt, hogy a kávé drága, azt mondhatjuk, hogy a kávé többe kerül, viszont ez az árkülönbség, ez sokkal kisebb, mint az az előny, amit a termék biztosít számádra. So we cannot say that the product is expensive. We can say it costs more than the other coffee, but this difference in the cost is also a benefit that this product is going to give you that the other product is not offering. Tehát ugye, ez nem csak egy sima kávé, ebben van ganoderma, vannak különböző gyógynövények benne. Nagyon jó minőség ez a kávé, és hogyha valaki megkóstolja, akkor tudja érezni a különbséget, tudja érezni az előnyeit ennek a kávénak a hagyományossal szemben. It's not just a coffee. It has ganoderma in it. It can have other herbal mixes in it. So it's not the traditional coffee. It is giving you benefits. And it's very high quality coffee. And if someone tastes the coffee and will feel the differences, will benefit from it. És hogyha valaki megérezte a különbséget, valaki megérezte az előnyeit ennek a kávénak, akkor a jövőben nem lesz kérdés számára az, hogy ez miért kerül többe. And if someone experienced the difference, experienced the benefits, then he or she won't be questioning the price anymore in the future. Tehát összefoglalva például az én válaszom a tudatomnak arra az érzésre, hogy ez a kávé drága, a következő volt. So, reassuming, my answer to my mind about the price was the following. Tehát a kávé az nem drága, a kávé az többe kerül, mint egy hagyományos kávé, viszont az az előny, amit biztosít ez a kávé a hagyományossal szemben, ez sokkal értékesebb, mint az árkülönbözet. What I told myself was, this coffee is not expensive. It costs more than the traditional coffee, but the benefit that it is giving me is more important than the difference between the costs. Tehát időt kell szánod arra, hogy elad magadnak ezt az üzleti lehetőséget, és ezért ezt a negatív oszlopot, ezt nagyon komolyan kell venned.
So give yourself time to sell the business opportunity to yourself, and this is why you have to take very seriously this column on your sheet about the negative things. Okay? Tehát írd bele minden érzést, Write down every feeling. és utána keresd meg rá a válaszokat. Add el az agyadnak azt, hogy ez nem létezik, ez nem egy létező probléma. And then go look for the answers. Tell your mind, your brain, that these problems don't exist. Okay. Nagyon fontos, hogy az én tapasztalatom szerint nem lehetsz igazából sikeres, hogyha bármi szerepel a negatív oszlopban. It's very important. In my experience, you cannot be really successful until you have things written on the left side and among the negative things. Mert minden, ami ott található, az feleslegesen fog téged visszahúzni a sikered érdekében. Because everything written there is useless and is only going to hold you back from success. Semmi probléma, hogyha nem találod a válaszokat a negatív dologra, nem találod meg mindenre a választ magadtól. It's not a problem if you don't find the answers to every negative things that you have written down. Kérdezz bátran a felső vonaladat, a szponzorodat, aki behozott ebbe az üzletbe, hogy segítsen megválaszolni ezeket a dolgokat. Just go and talk about them with your upline, with your sponsor, and they will help you find the answers. Mert a válaszaink megvannak minden negatív dologra, a tapasztalatunk rendelkezésre áll, és ez a legcsodálatosabb a network marketing üzletben, hogy ez a rendelkezésedre áll. Because we have the answers, we have the experience, and this is the most fantastic thing about MLM business. It is all available for you. Okay, nézzük a pozitív oszlopot, mit kezdjünk azzal? Let's go and take a look at the positive column. What do we do with this? Nagyon lényeges, hogy írd össze azokat a dolgokat, amiért itt vagy ebbe az üzletbe, ami számodra fontos, ami értéket jelent. It's very important that you write down why you are here in this business, what is important for you, what is the value for you. Ez azért lényeges, hogy amikor majd a nemeket kapod, és biztosítatlak róla, hogy ha aktív leszel ebbe az üzletbe, akkor nagyon sok nemet fogsz kapni, akkor ne bizonytalanodj el. It's very important because when you will receive no's, rejections, and I can assure you, you will receive many of these during your journey. So it's very important that you don't lose your faith, you don't lose your faith in the business. Tehát amikor majd kapod a válaszokat, hogy miért nem működhet ez az üzlet, miért nem jó, miért nem lehetsz benne sikeres, akkor este otthon előveszed ezt a papírt, és megnézed a jobb oldali, a pozitív oszlopod, akkor látni fogod, hogy te miért vagy itt, és az megerősítést ad neked a következő nap munkájához. So when people will tell you why this business is not working, it's not going to work for you, why you will never make it, and things like that, at the end of the day, you go home, you take a look at this sheet, and you just read the positive things, why you are here in this business, why you are doing this, and this is going to give you strength to face the next day. Tehát nagyon javaslom neked az, hogy ne vedd lazán, könnyelműen ezt a fejélap technikát, hanem szállj rá jó néhány órát, hiszen ez lesz az alapja az üzletednek. So I'm telling you not to be lazy with the white sheet technique. It's very important and to be one of the pillars of your business. Hogy még könnyebb legyen eladni magadnak ezt az üzletet, ezt az üzleti lehetőséget, hoztam még neked néhány kérdést. I have other questions for you in order to help you sell the business opportunity to yourself. Ugye fontos tudnod, hogy miért MLM. It's important that you know why MLM. Nyilvánvalóan magadnak kell tudnod azt, hogy miért MLM. Én arról tudok beszélni, hogy számomra miért MLM. Obviously, it's you that has to know why MLM. I know why MLM is for me. Számomra azért MLM, mert szabad akartam lenni, és a network marketing az a üzleti lehetőség, ami az igazi szabadságot tudja biztosítani. My why MLM is because I wanted to be free
and only the MLM business opportunity could guarantee me the freedom that I was looking for. Ez nem egy ingyen pénz, nagyon fontos, viszont hogyha jó céget választasz, és most mivel itt vagy, garantálhatom neked, hogy jó céget választottál, és keményen dolgozol, akkor igazából szabad lehetsz. It is not free money, but if you choose the right company, and if you are here chose the right company, I can guarantee you, and you put your hard work into this business, you will reach freedom. Tehát felépítesz egy üzleted, és tudod élvezni a passzív jövedelemmel járó szabadságot. You build up a business and you will be able to enjoy the benefits of the passive income, the freedom that the passive income is giving you. Ugye számomra a passzív jövedelem fogalma azt jelenti, hogy nem vagyok hatással igazából már a jövedelmemre az automatikusan minden hónapban megjelenik, hiszen van egy nagy hálózat, aki tőlem függetlenül dolgozik minden nap a saját céljai érdekében. What is passive income for me? For me, it is that I'm not influencing on my income very much anymore. It is an automatic income system because my network, the people who are in my network are working every day to reach their own goals. És ugye ez egy ilyen felelősségmentes szabadságot tud biztosítani, amikor te rendelkezel a saját időd felett. And this is going to give you a responsibility-free freedom where you can decide for yourself. Én nagyon sok tehetős, gazdag embert ismerek, akinek sokkal több pénzük van, mint nekünk, viszont nem szabadok, mert rengeteg kötelezettségük van. I know many rich, wealthy people, not richer than us, but they are not free because they have many responsibilities. Nem ők döntik el, hogy mikor menjenek szabadságra és mennyi időre, mert a vállalkozásokon belül dolgoznak, vagy akár a befektetéseik, amivel dolgoznak, azok kötelezettségeket jelentenek számukra. They cannot decide when to go on vacation because their enterprise or their investments that they are doing responsibilities and they are linked to these things to do. Viszont, hogyha van egy nagy network marketing hálózatod, ami tőled függetlenül működik, a saját céljai elérése érdekében, akkor igazából szabadnak érezheted magad. But if you have a huge network, the network marketing business, and your network is built up by people working on their own, you will be free in the network marketing business. És ugye a jó hír az, hogy neked nem kell nagyon sok embernek eladni ezt az üzleti lehetőséget. Elég, hogyha csak néhányan megosztod ezeket az információkat, akik majd látnak ebbe fantáziát. The good news is that you don't have to sell the opportunity to many people. You just have to find a few people who see the opportunity in the business that you are selling, and you share the information with them. Tehát nagyon kérlek, hogy ne ijedj meg ettől a lehetőségtől. Ne misztifikáld ezt túl. So please don't be afraid of this opportunity. Don't look at it like something very mysterious. Nagyon komolyan, határozottan mondom neked, hogy semmi különlegeset nem csináltunk, csak megosztottuk ezt az információt emberekkel folyamatosan. I'm frankly telling you, we did not do anything particular. We just shared the information with other people. Miért DX-en? Ugye ez egy nagyon fontos kérdés, hiszen rengeteg network marketing lehetőség áll rendelkezésre a piacon. Why DXN? This is a very important question because on the market you can see MLM business opportunities. Én annak idején azért döntöttem a DX-en mellett, mert a DX-nek van kávéja. When I started, I chose DXN because DXN had coffee. És a kávé az a legkönnyebben bemutatható termék. And coffee is the easiest product to show. Hiszen mindenki tudja, hogy mi az, hogy kávé. Because everyone knows what coffee is. És az emberek nagyon nagy többsége minden nap kávézik. And most people drink coffee every day. Viszont az évek múltával egy sokkal fontosabb dolog miatt mondom azt ma, hogy miért DX-en. But after all these years, I have a more important
reason to tell you why DXN. Azért DXM, mert a termékek működnek az üzleti lehetőség nélkül is. DXN because the products work even without the business opportunity. És a passzív jövedelmed az a fogyasztókból jön, nem az üzletépítőkből. Azokból a fogyasztókból, akik a termék miatt minden nap megveszik a terméket. And your passive income will come from your consumers, not your business builders, but the consumers, people who consume your coffee, your products every single day. Tehát ez a legfontosabb érv a DXN mellett, hogy a termékei működnek az üzleti lehetőség nélkül is. Nem azért csatlakozik az emberek többsége a DXN üzletbe, mert üzlet akar építeni, hanem azért, mert terméket akar fogyasztani. So this is the most important reason for DXN. The products work even without the business opportunity. Most people come to this business not because they want to build business, but because they want to consume these products. Nagyon sok network marketing üzleti lehetőséget láttam az elmúlt években, amik hihetetlen növekedést tudott produkálni, azért, mert az emberek az üzlethez csatlakoztak, üzlet akartak építeni, és amikor nem lettek sikeresek, akkor az üzlet egyszerűen összedőlt. In the past few years, I have seen many business opportunities grow in an incredible way. But these people joined these opportunities because of the money, because of the business opportunity, and not because of the product. And when they haven't reached success, they left the opportunity, and that company just did not exist anymore. Tehát a DXN-nek ugye rengeteg fantasztikus terméke van, amire az embereknek szükségük van nap mint nap, függetlenül az üzleti ajánlattól. DXN has a wide range of products that people use and need every day, and these products work even without the business opportunity. Ugye, miben más a DXN? Why is DXN different? Ugye, amikor azt adod el a tudatodnak, hogy a DXN a legjobb üzleti lehetőség a számodra, akkor ugye megfelelő tényeket kell találnod válaszként. When you are selling to your mind that DXN is the opportunity for you, you have to find the answers to why DXN is different. Én nagyon szerencsés helyzetben voltam, amikor elkezdtem ezzel az üzlettel foglalkozni, mert Malajziában a cég központjába csatlakoztam. I was very lucky when I joined this business opportunity because I did it in Malaysia, in the headquarters of the company. Tehát az első pillanatban láttam a hátterét a cégnek, az értékrendjét a cégnek. So I could see at the very first moment the background of the company, the values of the company. Ugye a DXN az nem egy marketing cég, a DXN az nem a show businessben dolgozik, hanem a valós üzletéletben. DXN is not a marketing company. It's not a company working in the show business industry. It's ugye saját, ez az úgynevezett One Dragon, egy sárkány koncepció, ugye azt jelenti, hogy saját ültetvényei vannak, saját gyárai vannak, saját fejlesztői kapacitása van, és saját marketing szisztémája van. It has everything in his own. The One Dragon system, DXN has its own cultivations, the farms, and it has its own marketing system. Tehát ez egy óriási stabilitást tud biztosítani az üzletünknek. And it is giving a huge stability to our business. Nem csak a minőségre garancia, hanem az ára is. It's not only assuring us quality, but also the price. Lehet, hogy úgy érzed, hogy a DXN egy kicsit alul marketingezett cég. Maybe you feel like DXN is kind of an under-marketing company. Nem csillog olyan fényesen, mint a hasonló üzleti lehetőség a piacon. That this opportunity is not shining so bright like other business opportunities on the market. De nézd meg a tényeket. Nincs szükség erre, mert a termékek jók, és így is a világ 15. legnagyobb network marketing cége. But take a look at the facts. It's a company that is working, that is producing, and it is the number 15 among the network marketing companies in the world.
De ami számomra még nagyon fontos volt a DXN-nel kapcsolatban, hogy a DXN engem, mint üzletépítőt nem tart nyomás alatt a marketing tervével. Another thing that was very important for me is that DXN as a company is not making any pressure on me as a business builder. Ezt úgy tudom megfogalmazni, hogy a DXN marketing tervje lehetőséget biztosít arra, hogy dolgozzak, de nem kötelez erre. Another way of saying it would be like the marketing plan of DXN is giving me an opportunity to work, but it's not pressuring me. It's not any obligation for me to work. Tehát, hogyha dolgozok, akkor kapok jutalékot, ha nem dolgozok, akkor nem kapok. If I work, I receive my commissions. If I don't work, I don't receive it. De soha nem tudom elveszíteni azt a pozíciót, amit már egyszer elértem a marketing tervben. But I will never lose the position that I had reached in the marketing plan. Tehát ez egy nagyon fontos érték számomra. And for me, this is a very important value. Soha nem találkoztam még hasonló marketing tervvel a piacon. I had never seen other marketing plans like this in this industry. Miért is nagyon fontos, hogy elad magadnak ezt az üzletet? So why is it very important to sell the business opportunity yourself? Mert nem az számít sokszor, hogy mit mondasz, hanem hogy azt milyen minőségben mondod, milyen magabiztossággal, milyen határozottsággal mondod. Very often, the important thing is not what you are saying, but how you are saying it with what kind of confidence and determination. Tehát hiába ez a világ legjobb üzlete, hogyha ezt nem tudod kellő magabiztossággal és határozottsággal bemutatni. It is useless that it is the best business opportunity on the market if you are not able to sell it, to speak about it with confidence and determination. Tehát amikor a negatív oszlopod a fehér lapon teljesen tiszta, teljesen üres, akkor lehetsz igazából magabiztos és határozott. So when the white column on your white sheet, the column about the negative things will be completely empty, that is when you will be able to speak with confidence, full confidence and determination. Én soha nem fogom elfelejteni azt, amit nagyon sokszor megkaptam, amikor elkezdtem ezzel az üzlettel foglalkozni. I will never forget what I received when I started to work with this business opportunity. Ugye akkor semmi nem volt még mögöttem, nem voltam sikeres ebben az üzletben. Back then, I didn't have anything behind me. I was still not successful in this business. Ugye akkor kezdtem, senki igazából nem volt alattam, csak néhány ember. I was just starting out. I had only a few people under me in the business. Az üzlet még nem volt itt Európában, nem volt termék, nem volt katalógus. The business was not in Europe. The products were not in Europe. We didn't have a brochure of the products. Viszont én akkor is mások számára teljesen logikátlanul, de nagyon magabiztos és határozott voltam. But maybe very contrary to the logical thinking of some people, I was yet very confident and very determined. Szóval jó néhányszor megkaptam, hogy úgymond visszataszítóan magabiztos vagyok. Sometimes they told that I was how determined I was. Szóval, tehát ezt azért tudtam megtenni, mert a negatív oszlopom az teljesen üres volt. But why was I like that? I was like that, I behaved like that. I felt like it because the negative column on my sheet was completely empty. Tehát garantálom neked, hogyha tényleg komolyan, alaposan megcsinálod ezt a fehérlap technikát, és tényleg kitörölsz mindent valós tények alapján a negatív oszlopból, akkor megállíthatatlan leszel ebbe az üzletben. So I can guarantee you that if you take your time to work with the white sheet technique, and if you manage to cancel everything on the left side, you will be unstoppable in this business. Ugye fontos arról beszélni, hogy elkötelezettség nélkül nem működik az üzleted. It's important to highlight that without commitment, the business is not going to work. Tehát el kell döntened, hogy ezt az üzletet építed, vagy egy másikat. Kettőt nem lehet együtt.
You have to decide that you are building this business or another. You cannot build two businesses together. Tehát nagyon erősen elkötelezettnek kell lenned a jövőképed, a víziód mellett, Your commitment must be very strong about what you want for your future. és hogyha az üzletet a DXN-nel képzeled el, akkor a DXN mellett kell elkötelezed magadat, nem más mellett. And if you imagine your future, you have a vision with DXN, then you must be committed to DXN and not to any other kind of business. Ugyanis sajnos az emberek megérzik, hogy mennyire vagy elkötelezett. Because I have to tell you that people feel how committed you are. És hogyan várhatod el, hogy valaki hozzá csatlakozzon egy üzletben, hogyha te magad nem vagy elkötelezett? And how can you expect that someone joins you in this business if you yourself are not committed? Oké. Tehát tételezzük fel azt, hogy jól végezted el a házi feladatot, és megállíthatatlanul magabiztos és határozott vagy. So let's presume that you have done your homework and you are determined and unstoppable. Ugye az elkötelezettséged az a lehető legmagasabb szinten van, Your commitment is sky high, és mégsem vagy elég aktív. but still you are not active enough. Ugye? Mi ennek az oka? What is the reason for that? Ugye? Ez egy nagyon nagy kihívás volt számomra erre a kérdésre megtalálni a választ. Finding the answer to this question was a huge challenge for me. Tehát láttam azt, hogy van egy csomó ember a hálózatban, aki abszolút elkötelezett, magabiztos, határozott, mindent tud az üzletről, és mégsem aktív. I noticed that there are many people in the network with high commitment, determination, convincement, but still they are not active. És nagyon fontos volt számomra, hogy megtaláljam erre a kérdésre valóban az őszinte válasz, hiszen amikor beszélgettem az emberekkel erről, akkor nem mindig kaptam őszinte válaszokat. And it was very important for me to find a sincere answer to this question, because when I talk to people about it, I noticed that very often they are not answering frankly to me. Tehát, és a választ most már boldogan jelenthetem ki, hogy megtaláltam, és a válasz pedig az, hogy az emberek azért nem elég aktívak, mert nem szeretik csinálni azt, amit úgy gondolnak, hogy csinálniuk kellene a sikerük érdekében. So I can happily tell you that I found the answer, and it is that people are not active enough because they don't like doing what they think that they should do in order to reach success. És ez egy félreértésre vezethető vissza, félreértik azt, hogy mit kellene csinálniuk. And that is because they haven't understood well what they should be doing. A válasz az, hogy csináld úgy, ahogy szeretnéd. They misunderstood what they should do, and the answer is that you have to do this business as you want to do it. Ugyanis, hogyha megtalálod az útját, hogy hogyan élvezed ezt csinálni, akkor állandóan csinálni akarod. And if you find the way of doing it that you really like, you will be wanting to do it all the time. Ennek a videósorozat keretei között részletesen fogok erről beszélni majd, hogy hogyan találd meg azt az utat, ahogy imádod majd ezt csinálni. In this video series, I will talk with more details about how you can find the way of doing the business that you will really enjoy. Mert garantálhatom neked, hogy számodra is van egy olyan út, bármilyen típusú ember is vagy, ahogy szeretheted ezt csinálni. Because I can guarantee you that there is a way also for you that you will like doing it independently of what type of person you are. Van még egy kritikus pont, amiről beszélnünk kell a network marketing üzlettel kapcsolatban. And there is still another critical point regarding network marketing business that we have to talk about. És vissza kell itt utalnom az elejére, hogy miért is rossz a network marketing üzlet megítélése sokszor. And this goes back a little bit to the beginning, why the judgment of MLM is bad. Azért, mert az emberek olyan dolgokról kommunikálnak határozottan, amiből nem lehetnek hitelesek.
It is because people are talking about things kind of determined way that they are not authentic about. Például ugye a legtipikusabb dolgok, ugye, hogy gyógyítani akarnak, amikor nem orvosok és nem természetgyógyászok. For example, they want to cure others, but they are not doctors, they are not naturopaths. Nagy pénzekről és sikerről beszélnek, amikor ők még nem keresnek semmit ebben az üzletben. They talk about big money, they talk about success when they are still not successful in the business. És akkor csodálkoznak, hogy az ismerőseik kinevetik őket a hátuk mögött. And then they are wondering why their friends or acquaintances are laughing behind their backs. A jó hír az, hogy számodra is, garantálom, hogy számodra is vannak olyan dolgok, amiben abszolút hiteles lehetsz. Good news is that there are many things you can be authentic about for your success. Hiteles lehetsz elsősorban abban, hogy te miért csatlakoztál a DXN üzlethez, a te sztoridban. You can be authentic about your story, telling why you joined DXN. És hiteles lehetsz a saját terméktapasztalatodban. And also your personal product experience is going to be authentic. Tehát fontos, hogy csak olyan dolgokról kommunikálj, amiben valóban hiteles vagy. It's very important to communicate only about the things that you are authentic about. De erről is még részletesen fogunk beszélni a későbbiekben, amikor a prezentációról beszélünk. I will get back to this point with more details in another video when I will talk about the presentation. Bárkivel is beszélsz majd erről az üzleti lehetőségről, biztos lehetsz abban, hogy az illető nagyon kevés dologra fog emlékezni néhány nap múlva. Whoever talk about the business, whoever talk to about the business will remember only very few things after a few days. De amiben biztos lehetsz, hogy emlékezni fog, az az érzés, ahogy ez a beszélgetés történt. But one thing that everyone will remember, even after days, is the feeling that the conversation left inside of them. Ha megnézed a világon az összes sikeres embert, független attól, hogy milyen területen, milyen üzleti területen sikeresek, vagy akár nem csak üzleti területen, bármilyen területen sikeresek, akkor, ha megnézed, semmilyen közös nincs bennük. If you take a look at successful people, and not only in this business, and not only in business, but successful people in general, they don't have anything in common. És hogyha nagyon akarunk keresni egy közös tulajdonságot, vagy inkább egy közös hozzáállást, akkor ez az, hogy mindannyian szenvedélyesen csinálják azt, amit csinálnak. If we really want to find something in common among these people, it is not a thing, it is a kind of an attitude, it is passion, they are driven by passion. Tehát végezetül azt kell, hogy mondjam, hogy ha sikeres akarsz lenni a DXN üzletben, akkor nagyon fontos, hogy meg kell találnod a szenvedélyedet. So concluding, I have to tell you that if you really want to be successful in the DXN business, you have to find your passion. Az embereknek látni kell azt, hogy te szenvedéllyel csinálod azt, amit csinálsz. People must see that you are doing with passion what you are doing. Mert ebben lehetsz a leginkább hatással rájuk. Because this is going to have a huge impact on them. És nyilvánvalóan ahhoz, hogy maximálisan elad magadnak ezt az üzletet, tudnod kell a saját miértedet. And obviously, in order to be able to sell the business opportunity to yourself, you have to know your why. Ebben nem igazából tudok neked segíteni. In this, I cannot really help you. De hogyha nincs egy erős miérted, akkor nem tudod mivel újra kezdeni a rengeteg nem után az üzletépítést. Nem tudod hogyan folytatni. But if you don't have a very strong why, you will not be able to restart and to start over and over again after receiving rejections, receiving no's. You won't be able to go on. Tehát javaslom, hogy keresd meg a saját miértedet. So I suggest you that you look for your why. Nekem egy nagyon erős miértem volt. I had a very strong why.
Én nem sok pénzt akartam keresni ezzel az üzlettel, hanem igazán szabad akartam lenni. And I didn't want to make a lot of money with the business, but I wanted to be really free. És ez a szabadságvágy, ez olyan erős volt bennem, olyan erős bennem a mai napig is, hogy ezért hajlandó voltam nagyon-nagyon keményen dolgozni. Sokkal keményebben, mint a legtöbb ember. And my desire for freedom was so strong that it made me work very, very hard. I worked harder than a lot of people. Tehát találd meg a saját miértedet, So find your why. add el magadnak az üzletet, Sell yourself the business. és legyél megállíthatatlan a magabiztosságodban és a határozottságodban. Be unstoppable in your commitment and in your determination. Ennyi volt az első része a videónak. This was the first part of the video series. És találkozunk a következő alkalommal, addig is használd a fehér lap technikát. Köszönöm szépen, hogy meghallgattál. See you next time, and in the meantime, don't forget to use the white sheet technique, and thank you for listening to me. Ha tetszett, akkor oszd meg a munkatársaiddal és az alsó vonalaiddal is. If you like this video, then go share it with your teammates and your friends. Találkozunk a következő videóban. See you next time.